énekelhettek. Jó, és akkor énekeljetek még egyet. Most a Verus is énekeljem. Akkor várjál, Maki, tedd oda azt a széket, légy szíves, hogy a Verus is tudjon énekelni. Jó? Van egy másik Verus, kell nekem, ragasztok. Itt egy másik Verus, érted? Na, 1, 2, 3. Jöjjön, kedves színlapó, minden gyermek arra, minden jó. Most. Ügyes vagy. Na, van még ténylapos ének, amit tudunk? Akkor még egy utolsó, igen? Akkor énekeljetek olyat, amit mindenki tud. Hadd énekelj a Katus, jó? Hagyjátok, hadd énekeljen, igen? Öreg bácsi, arca mosolygó, puttanyában terítelet diómogyoró. A vikurát ablak, ott egy ablak, halkan kirízik, kiszívület, kiszíválva, ajándék hullik, reggel a sok gyermek arca, csupa mosolygó, vígan mondják, itt nálunk a jó télapó. Nagyon ügyes vagy, jól van. Na fiúk, ti még valamit? Ennyi? De, Edi. Akkor egy nagy mosoly. Hát tényleg elég. Tényleg?